Sziasztok, fiúk, lányok! Luca vagyok, ez itt a Lifestyle Stories csatorna. Örülök, hogyha itt vagytok. Kezdjünk is a mai videóhoz, ami ebben a borongós időben a nyári kedvenceim lesznek. Van egy pár, és nagyon váratos vagyok, hogy vége van a nyárnak, de biztos ősszel is jó kis kedvenceim lesznek, hiszen jön majd a glamour napok, meg lesz majd mindenféle akció biztos, úgyhogy most viszont megmutatom nektek a nyári kedvenceimet, hogyha érdekel benneteket, akkor tartsatok velem. Na, hát vannak itt nekem olyan termékeim, amik első körben inkább a külcsény miatt lettek kedvenceim. Ezek nem másak, mint a jesszusom, olyan sokan belül, hogy meg sem tudom fogni őket egyszerre. Tehát nem mások, mint az I Heart Revolution-nak a Chocolate Bar palettái, vagy az I Heart Chocolate palettái. Gyönyörű színekben pompáznak. Egy nagy és három kicsi van a birtokomban. Nagyon szeretem őket, nagyon-nagyon jó a minőségük is. Nem gondoltam volna egyébként, hogy ennyire meg leszek velük elégedve. De tényleg nagyon szeretem őket. A nagy paletta az így néz ki, I Heart Revolution Nudes az a neve, majd csinálok nektek közelít is róla. És van nagy tükör mindegyikben, nagyon jól, kompakt módon záródik, és hihetetlen jó színek vannak benne. Nagyon pigmentáltak, és nagyon tartósak az árukhoz képest is, mert hogy olyan, hát most nem akarok hozódni, de olyan 4000 forint körül van ez a nagy paletta, és 3000 forint körül van a kicsi, de a Pinkpandában mindig van rá akció, úgyhogy érdemes figyelgetni a Pinkpanda oldalát, és lecsapni rájuk akciósan, hogyha fáj rájuk a fogatok. Szóval, hogy a nagy paletta az a Nudes, van egy kicsi, az a Choc Orange névre hallgat, van még egy kicsi, ami a pici Nudes változat, vagy Nudes változat, tehát ők testvérek igazából, csak ő a pici, ő a nagy, de nincsenek benne ugyanolyan színek. Vagy. Még van egy highlighter paletta, ami Chocolate Elixir Glow névre hallgat, hát ezt már csomagolásban is imádom. Úgyhogy tényleg ajánlom ezeket a palettákat, mert nekem nagyon beváltak. Én most már szinte csak ezekhez nyúlok, hogyha sminkelek. Most is ezzel vagyok kisminkelve. A kettőnek a kombinációja van a szememben, és szerintem nagyon szép sminkeket lehet vele elkészíteni, úgyhogy ajánlom nektek. Sminkek terén van még egy smink, amit nagyon szerettem. Ez a Rival de Lupien Tropical Heat Blusher. Hát ez blusher, nincs más neve.
Ez egy külön kiadás volt a Rival de Loop állványokon, és a bronzosítót és a pirosítót is megvásároltam. A bronzosítót is nagyon szeretem, de nem nyúlok hozzá olyan gyakran, mert ugye a Murumuru Bronzer Physicians formulától mindent visz nálam mostanában. Úgyhogy ahhoz ritkábban nyúlok, de az is megérte a pénzét, mert a 800 forint volt. Talán még láttam egy-két helyen az állványokon, de ez a pirosító, ez igazán-igazán a kedvencemmé vált. Egy ilyen nagyon szép narancsos, korallos színe van, és tartós ez is nagyon. 800 forint volt. Az az egyetlen baja, hogy ez a papírdoboz, ez nagyon könnyedén ki nyílik, és ezért nem utazóbarát. Nagyon szeretem a csomagolását is, az illata is finom, és a színe és a tartósága is hibátlan. Úgyhogy ez nagy kedvencemmé vált. Nem tudom, hogy ti lecsaptatok-e rá, vagy nem. Hogyha igen, akkor írjátok meg kommentben, hogy mennyire szeretitek, és hogy hogyan vált be nektek. Na, átcsapunk egy kicsit a bőrápolásra. Van kettő kedvencem. Nagyon megszerettem őket, mégpedig kettő Balea termék. Ez a Balea Matte Ultra Sensitive Totsmer SOS, nem tudom milyen spray, mert németül van rajta, és nem. De azt mondja, hogy Ultra Sensitive SOS hidratáló spray holtengeri sóval. Azonnal megnyugtatja a száraz, irritált bőrt, ellazult bőrérzetet kelt, gyors segítség, akár útközben is. Tényleg igaz rá, hogy spriccelős, és befújom az arcomat, mondjuk akkor használtam nagyon sokat, amikor strandolás után egy picit megkapott a nap, vagy úgy éreztem, hogy nagyon érzékeny a bőröm, és nem szeretném kenegetni és dörzsölni a bőrömet. Akkor befújtam, és azonnali hidratálást és megnyugvást okozott a bőrömnek, és nem fogom elengedni ezt a terméket, nagyon-nagyon megkedveltem, és tényleg nyugtatja, a pirosságot lehúzza, és nagyon szépen hidratálja mindezek mellett a bőrömet, úgyhogy ez egy nagyon jó választás volt. A másik Balea pedig egy ilyen zselés arckrém, ilyen pumpás zselés arckrém, Pflege szérum, bocs, ha nem jól mondtam, és ez kifejezetten a tápórusokra van, összehúzza őket, és közben szépen mattítja és hidratálja a bőrt, nagyon szeretem. Általában akkor szoktam felkenni, amikor egy kicsit érzem, hogy megviseltebb az arcom, vagy ha radírozom, és utána érzem, hogy na, most valami nagyon finom dolog kell rá, akkor vagy ezt kenem rá, vagy pedig ezt fújom rá, attól függően, hogy szeretném egy kicsit masszírozni a bőrömet, vagy nem. De mindkettő termék nagyon bevált, és nagyon baráti áron találhatók meg a DM-ben. Kettő ilyen nedves kendőt hoztam nektek, az egyik tényleg a sminkekhez tartozik. Az a Garnier-nek az Essentials, ilyen szőlős sminklemosó kendője, ezt nagyon szeretem. Ez az egyetlen sminklemosó kendő, ami nekem eddig bevált. Azért szeretem ezt a nedves törlőkendőt, mert igazán nedves, nem tocsog nyilván, de nem is szárad ki olyan hamar, mint a többi, és arra lettem figyelmes, hogyha figyelek arra, hogy tényleg légmentesen zárjam vissza a tasakot, akkor nagyon hosszú hetekig kitart a szekrényemben. Nem minden nap használom, váltogatom a micellás vízzel ezt. Nyilván attól függ, hogy mennyire vagyok fáradt este, mert hogyha nagyon fáradt vagyok, akkor csak kikapok ebből egyet, lemosom a sminkemet, és már megyek is, nincs szükségem semmi másra. Nyilván még a Stan vízzel lemosom az arcomat, de hogy ez nekem nagyon bevált, ez az egyetlen, amit veszek, és most már nem is kísérletezek igazából mással, mert ezt Rossmannban, DM-ben is lehet kapni. 1000 forint körül van. A nedves törlőkendőknél maradva
hoztam nektek a DM saját márkás tisztítókendőt. Ez egy ilyen univerzális nedves törlőkendő a lakás bármely pontjára. Ez takarításhoz van, tehát takarítókendő, nem sminklamosáshoz, vagy nem szépségápoláshoz, de én ezzel mindent csinálok. Tisztítok a cipőmet, törlöm a konyhapultot, a edény alátétüket, a mit tudom én, a kávéfőzőt, vagy letörlöm a port az éjjeli szekrényről. Úgyhogy ez tényleg ilyen univerzális dolog, és olcsó, jó, finom az illata, igazából funkcióját ellátja, úgyhogy nagyon szeretem. Az egyetlen dolog, amit nem annyira szeretek benne, hogy ezzel ellentétben, ha ebből kihúzok egy kendőt, akkor a többi kendő ott marad laposan a helyén, és egy kendő jön ki, nincsenek összefűzve a kis lemezkék, viszont ebben össze vannak fűzve a kis lemezkék, tehát hogyha kihúzok egyet, rögtön kificcen a következő, és ugye, hogyha nincs szükséged következőre, akkor azt így vissza kell tömködni, és ezáltal nehezebb bezárni a felső öntapadós réteget légmentesen, de hát megoldja az ember nyilván, csak szerintem praktikusabb lenne, hogyha egyenként lehetne kihúzni, és nem húznám a következőt maga után. Hát csak kettő kedvencem maradt így a végére. Az egyik egy dezodor, mégpedig a Dove Go Fresh dezodora. Látjátok, hogy rá van írva, hogy 0%. És én áttértem ezekre a 0%-os dezodorokra, mert ugye az alumínium sókról nagyon rosszakat lehet hallani. Amúgy is tele vannak ezek a dezodorok mindenféle szintetikus anyaggal, ami nem biztos, hogy jó, hogy rákerül a bőrünkre, de hát az izzadás ellen meg azért küzdünk. És megpróbálok olyan terméket vásárolni most már, ami az alumínium sókat mellőzi, és ez a termék, ez a Dove, ez 0% alumínium sót és 0% alkoholt tartalmaz, úgyhogy pont nekem találták ki. Nagyon jó, elvégzi a dolgát, nagyon finom illata van, és tényleg nem irritálja a bőrt. Ez a 0%-os változat, ez kettő illatban kapható, ebbe az uborkásban és a natur változatban. Egyelőre én ezt használom, de megvan a másik is, hogy annak is az illatát kipróbáljam, de nagyon bevált, úgyhogy ajánlom nektek, hogy az egészségetek érdekében érdemes alumínium sómentes termékeket kipróbálni, hát ha bejön nektek is. A Garnier Fructis Coconut Water samponja. Most olvasom, hogy szilikonmentes. Ilyen! Azt mondja, hogy zsíros hajtő, száraz hajvég. Ez vagyok én. Nagyon hamar zsírosodik sajnos a hajtövem, és nagyon száraz a hajvégem. És friss és könnyű haj a töveknél, táplált a végeknél. Hát tényleg úgy érzem, hogy ha megmosom a hajamat, akkor nem lapul le annyira. Talán most is látszik, hogy egész tűrhető. Tegnap este mostam meg ezzel, és nem volt vele probléma. Vagyis hát mióta használom, nagyon szeretem. És hihetetlen jó illata van, és sokáig megmarad a hajban az illata. Úgyhogy én ezt tényleg ajánlom azoknak, akiknek gyorsan zsírosodik a hajuk. Én kb. Egy héten kétszer szoktam hajat mosni, nem nehezíti el, szépen tisztít, jól végzi a dolgát, és ezek szerint egész jó összetevői vannak, bár ezt nem szoktam nagyon elolvasni. És akkor sajnos van kettő antikedvencem is. Az egyik a Nivea Desodor Pure and Natural 48 órás jázmin illatú dezodora. Azért vettem meg ezt is, mert ez is 0% alumínium sót tartalmaz, viszont alkohol van benne, amit el se olvastam hirtelen. Nem tudom, nálam ez így alapelvárás lenne, hogy alkohol ne legyen a dezodorban, hiszen ha mondjuk borotválom a hónaljamat, és utána befújom magam, akkor széjjel csíp, és hát ez nem jó a bőrnek, hogyha tele van nyomva alkohollal. Én ezt feltételeztem, hogy más is így gondolja, de úgy tűnik, hogy nem. Így van, sajnos van benne alkohol, amellett, hogy alkohol tartalmaz,
számomra még nagyon ragadós is a formulája. Befújom magam, és mint egy, nem tudom, sérült madár, így kell közlekedjek még 10 percig, hogy elmúljon az a ragacsos hatás. Hát nekem már nincsen időm reggel, hogy majd én még szárítgassam a dezodoromat, úgyhogy ezt még estére elfújkodom, elhasználom magamra, amíg tudom, vagy nem minden nap, de azért nem akarom kidobni, de ezt nem fogom újra vásárolni, mert ez nekem nem vált be. Hasonló problémáim vannak ezzel a Balleás 24 órás hidratáló krémmel. Ez is a pórusokra van, hogy összehúzza őket, és finom illata is lenne, könnyű a formula is, jól beszívódik, viszont ebben is van alkohol. De hát miért? Én nem akarok alkoholt kenni az arcomra, hogy aztán kicsípje meg. Ezt nem is értem, hogy hogy rakhatnak ilyen dolgokba alkoholt. Nekem ez abszolút nem szimpi, hogy alkoholosak az arckrémek. Úgyhogy sajnos ezeket eddig elmulasztottam nézni a termék összetevőknél. De rá kellett jöjjek arra, hogy érzékeny vagyok rá, a bőröm nem bírja, úgyhogy most már mindig megnézem, hogy van-e a krémemben, a dezodoromban alkohol, szóval távol tartom magamat tőle, mert azért vegyes bőröm van, de emellett érzékeny is, úgyhogy ez most nem vált be nekem. Na, hát ennyi volt, fiúk, lányok, az a videó. Ezek voltak azok a termékek, amiket nyáron nagyon sokat használtam, és még nem mutattam nektek, mert újdonság volt vagy számomra is, vagy még nem jutott rájuk sor, mert nem tudom, nem jutott eszembe, hogy bemutathatnám. De hogyha tetszett a videó, akkor mindenképpen nyomj lájkot, és iratkozz fel a csatornára. Hogyha valamit használsz ezek közül, és szeretsz, vagy nem szeretsz, akkor írd meg, hogy miért, és hogy mit ajánlasz esetleg helyette, hogyha nem vált be neked. Köszönöm szépen, hogy itt voltál és megnézted a videót, legyen szép napot továbbra is. Puszi nektek, sziasztok!